Az hogy csinál? Hogy csinál? Hogy csinál? Ármin, ne menj be. Hogy csinál krokodil? Úgy csinál krokodil? Komolyan? Hogy csinál krokodil? Hogy csinál krokodil? Ha? Még egyszer, hogy csinál krokodil? Mi ez itt? Nézd már! Hol van a wow-wow? Hol van wow-wow? Ármin, hol van wow-wow? Mutasd már meg anyának. Az ott. Az a kedvenc wow-wow-d? Igen. Jaj, de szereted. Úgy szereted. Úgy szereted wow-wow-t. Gyere! Integetsz? Ó, de ügyes, hogy mondjad, hello! Hello! Ott van krokodil. Na menj be. Nyuszi is van ott. Ott a nyuszi. Micsoda csoda ez a ház. Ne, óvatosan, gyere el onnan. Gyere ki. Ott van nyuszi. Hogy csinál nyuszi? Hogy csinál nyuszi? Úgy te csinálsz. Hogy csinál nyuszi? Nézd, csak így szokott. Ármin, nézz ide. Ármin. Nézzem már anyára. Így csinál nyuszi. Ez jobb, mint egy vidámpark. Na, ne ülj. Ne ülj, ura, gyere le. Gyere le. Gyere. Gyere le, mert le fogod azt ott lakni. Gyere már le onnan. Gyere le.